Sziasztok, én Kilmetszer vagyok, és most végeztünk a kirándulással. Elnézést a csúnya szavakért, hogyha van a videóban, hallatszik, nem én tettek róla, tehát nem én mondtam. Nem, még egyszer elnézést. Itt van velem a kamerásomban a Szabi! Csak annyit szeretném mondani, hogy fejlesztek ki ott a videót a YouTube-ra. Nagyon jó volt, élveztünk, Kisvasúton mentünk, Ősemberben, meg Vizesésnél voltunk, bazároztunk, vagy természetesen voltunk kalandparkban. Nagyon jó volt, szerettem ott lenni, tehát élveztem, el vagyok fáradva, igen, szerintem Wasabi is, igen, el van, ő is fáradva, nagyon jó volt, élveztem a kalandparkba is, beszorultam a csőbe, tehát nagyon jó volt, élveztem, utoljára már kicsit fáradtam, de jó volt. Ősemberben sokat kellett felgyalogolni a Kisvasúttól, összesen 3,5 km gyalog voltunk, ahhoz ki, nagyon jó volt, az egyik haverom megfűrött a sárban, az vicces volt. Megfűrött a sárban, hát jó volt, hát ennyi lett volna az a videó, én Kilmetszer voltam, sziasztok!